Na haló, hoztam egy kis kazamata tippeket, első körbe is 9D2-es kazamata, szinte majdnem a legelső kazamata elsőnek meg tudtak akadni. Ő is inkább a passzívja miatt, természetalapú a Muzen, érdemes hozni ellene még a játék elején két tűztípusú karaktert, ettől jóval kisebb szintű karakterekkel meg tudjátok csinálni. De jelenleg én még most is ezt formolom, úgyhogy mindjárt meg is mutatom a taktikát ellene. Itt egy kis csetepaté lesz. Na ide is értünk a kazamata végére, a bosshoz. Hiába ilyen nagy szintűek az egységeim, még így is ő kezd elsőnek, elég nagy az agia, agiból is sebez az alapszkijével, illetve agiból is gyógyít, illetve ezzel tud még immunitást adni saját magára, de a lényeg a passzív, hogy mélyehig minden halom kaptártudat után 20% agisebzést okoznak, illetve a legalacsonyabb életerejű szövetségeket elszenvedett sebzéssel 100%-kal gyógyítják, így tudja gyógyítani magát folyamatosan, illetve egy kaptártudat feláldozásával eltávolít magáról egy gyengítőt. Itt jön majd közbe Alien, neki a megkötözése, így deaktiválja a passzív képességét, ha nincs meg Alien, akkor még a mostani bannerból elérhető a fekete koponya mágus, ami az alapszkijével, meg illetve az ultiával is tud megkötözni. Illetve ha ezek sincsenek meg, akkor érdemes végignézni, hogy melyik amelyik tud megkötözni, olyan hőst hozni, vagy izomból le kell tolni a kazamatát. De majd mindjárt meg is mutatom, most direkt elultizunk vele is, és akkor nyomunk rá egy megkötözést. Így. És látjátok, ugyanúgy nőtt a kaptártudata, passziválva van, így nem tudott leászedni magáról egy debuffot, illetve nem tudja gyógyítani magát, szóval ha folyamatosan végigpüfölöd az alappal, akkor mindig kap 2 kört megkötözésre, hiába hogy egy ultit majd elnyom valamikor, és arra kap majd 1 körre immunitást, akkor is meg lesz még 1 körig a passzív skill deaktiválása. Így utána simán le tudod küldeni, nem fog ő gyógyulgatni, illetve nagyon megéri. Látjátok, elultizta magát, de ugyanúgy még rajta van a megkötözés, szóval mire lejön, addigra megint meg tudod kötözni, illetve vagy meg is hal addigra.